Anya, látod? De hát ez hogy jön lefelé? Már nézd már! Ja, az tényleg. Apu. Apu! Ez jó, az forog. Ez nagyon nem vicces, hát mondom, hogy forog. Forog, fönn forog. Tök jó. Ez tuba. Ja. Az a két légkör között szorul. Az akkor lesz tornádó, ha leér. Ha leír. Van? Aha, most veszem videóra. Veszed? Aha, persze. Tényleg, forogott fönn. Jó, hogy jön lefele! Igen. Ez pici volt és zömök még egy fél perce. Vagy figyeld, amikor Jani lesz, kijöjjön, és nézd. Küldte a TV2-nek. Időképre küldöm, én azt jobban szeretem. De ez nagyon konkrét! Hát egy fél percen még úgy nézett ki, mint hogyha a szürke felhő szét lenne nyilva. De nézd meg a tetejét is! Azt a... De most hogy megy föl? Figyeljétek már! Hogy jön le? Júj! Lefele jön. Aha. De megvastagszik? Aha. Nézd a szálltól, Aha. lehet látni, hogy Persze. Júj, de komoly! nézd a beleért egy olyan rétegbe, Aha. ott megbír törni. De komoly, hát ez félelmetes. Veszed? Persze, hogy veszem. Hát mondom, amikor a teraszon, amikor kinéztem a szobaablakon, akkor úgy tűnt, mintha meg lenne a felhő egy picit nyúlva. Biztos van egy 2-3 légréteg, ami jó. Aha, szépen el is oszlott.